Sziasztok srácok! Április 10 akárhanyadika van ma, és végre itt a jó idő. Rengeteg motoros van az utakon. Végre 20 fokban lehet motorozni, nem kell megfagyni. Úgyhogy nagyon örömteli pillanat ez az idei évben. Remélem, hogy ez most már nem fog változni. Szeretnék elmenni jövő hétvégén egyet túrázni Horvátországba, de egyelőre esőt ír. Úgyhogy nagyon kérdéses, hogy mi lesz belőle. Viszont ha összejön, mindenféleképpen hozok róla nektek egy jó videót. És ha már túrázni vagy az ember, nem árt, ha oda is ér, és nem téved el. Illetve én szeretek azon az útvonalon menni, amit előre kinézek magamnak. Jó kanyarokkal. Ezek mit csinálnak itt? Szóval szeretek én egy előre rögzített útvonalon menni túrára, mert itt kinézek jó kanyargós utakat, meg általában megpróbálok arra is odafigyelni, hogy jó legyen az útminőség. Ehhez viszont elengedhetetlen valamiféle navigálás. Úgyhogy a mai videóban erről fogok nektek beszélni, hogy én hogyan navigálok a motoron, illetve milyen megoldásokat szoktam használni. Én az eddigi túrázásaim, illetve motorozásaim alatt háromféle megoldást használtam, illetve négyet, ha azt is beleszámoljuk, hogy memorizálom az útvonalat a Google Maps alapján, vagy Waze alapján, és utána a táblákat figyelve próbálok oda találni valahova, de ez hosszú úton nem működik, előbb-utóbb kudarcba fullad, elkanyarodok másfele, hiszen amikor már gyanúsá válik, hogy valószínűleg nem erre kellene menni, akkor már rég máshol járok. Ezen az egészen gyatra a megoldáson kívül mondok nektek három olyan módszert, ami nálam működött. Az egyik az, amikor a telefonomba beírom az úti célt, és utána berakom a zsebembe a telefont, és csak a navigációnak a hangjára hagyatkozok, amit a sisak kommunikáción keresztül hallok. Ez legtöbbször szokott működni, de van, hogy mondjuk nem hallod, amit mond éppen, vagy amit én utálok, az az, hogy amikor bemegyek a körforgalomba, akkor a Google Maps előtte egyetlen egyszer elmondja, hogy hajts ki a második kijáraton, vagy a harmadik kijáraton, és ha te arról nem maradtál, akkor cseszheted, nem ismétli el még egyszer. Még minden más utasítást egyébként kétszer elmond. Úgyhogy ez egy ilyen vészmegoldásnak jó, de nem tökéletes. A második módszer, ami szerintem a legelterjedtebb, veszel egy telefontartót és felrakod valahol a telefonodat a motorra, elindítod a kedvenc navigációdat, és igazából ez tök jól tud működni, de azért vannak ennek is hátrányai. Nekem például nyáron, amikor nagyon meleg van, akkor többször is előfordult, hogy túlmelegedett a telefonom. Nyilván azért, mert közben tölteni kell a telefont, ha hosszú útra megy az ember. És a töltés meg a nagy meleg nem barátok egymással. Másrészt pedig én mindig is féltem, hogy le fog esni a telefonom. Ez egyszer meg is történt, amikor még régen robogóval mentünk el túrázni, és volt egy ilyen 3000 forintos kínai telefontartom. Egyszer csak eltört, és leesett a motorra, robogóra. Hello. Úgyhogy ha telefontartót veszek, akkor mindenféleképpen valami minőségibbet. Tudom, hogy ezek nem olcsóak egyébként, de gondolj bele, hogy mennyit ér a telefonod, és már is nem tűnik olyan drágának. Ezt a quadlockot, amit én használok, ez
Körülbelül ilyen 30 000 forint rezgéscsillapítóval. Ezt nagyon tudom ajánlani, nekem eddig bejött. Viszont ha te is olyan vagy, mint én, és nem feltétlenül szereted kirakni a telefonodat a motorodra, mert mondjuk nem olcsó a telefonod, és nem szeretnél kijelző cserére költeni, vagy ne adj Isten egy új telefonra, akkor a legjobb megoldás az a motoros navigáció. Illetve amit most én hoztam nektek, ez nem is egy navigáció valójában, hanem csak egy olyan kijelző, ami vezeték nélkül működik, az Android Auto és a CarPlay. Aki esetleg nem tudja, hogy mi ez az Android Auto, illetve CarPlay, nagyjából a kettő ugyanaz, az egyik az Androidnak a rendszere, a másik pedig az Apple-nek. Lényegében arról van szó, itt lényegében arról van szó, hogy magában a készülékben, illetve most erről a készülékről beszélek, nincsen GPS, és nem is fut rajta semmi a CarPlay-en vagy az Android Autón kívül. Maga a navigációs program az a telefonodon fut, és ezen a kijelzőn pedig megjeleníti jelen esetben a Waze-t, vagy a Google Maps-et, vagy amit éppen használsz. Ennek az a marha nagy előnye, hogy egy ilyen sokkal olcsóbb, mint ha vennél egy motoros navigációt. Majd leírásba berakok egy linket, én ezt AliExpressről rendeltem. Szerintem 20 000 forintot nem érte el az ára. 19 000 pár száz forint volt szállítással együtt. És tök jól működik egyébként. Majd rakok fel egy videót a felszerelésről is. Ez azért jó, mert a telefonod biztonságban lehet a táskádban, a zsebedben, akárhol. Nem fog leesni, mert jól felrögzíted, de ha le is esik, sokkal olcsóbb, mint egy kijelzőcsere, vagy mint egy új telefon. Úgyhogy a következő videóban majd megmutatom nektek, hogy hogyan szereltem fel a motoromra, és megnézzük, hogy mit tud maga a rendszer. A mai videóban ennyit szerettem volna elmondani, köszönöm, hogyha megnézted. Ha tetszett a videó, akkor mindenféleképpen nyomj egy lájkot, és ha még nem tetted meg, akkor iratkozz fel. Berakom leírásba is, illetve ide a képernyő aljára az Instagramomat. Ha még nem követsz, akkor mindenféleképpen kövess be. Mindig majd rakok ki infót az új videókról, illetve hogyha elmegyek valahova túrázni, akkor ide fogok először felrakni képeket, videókat. Köszönöm szépen a figyelmet, legyen szép napotok, sziasztok!